Úgy dobog a kicsi szíve, amikor körülnézek, mennyi nénit, bácsit látok, mennyi sok vendéget. Köszönjük, hogy eljöttetek, szeretettel vártunk, érezzétek magatokat, nagyon jól mi nálunk. Megmutatjuk, mit tudunk, mi mindent tanultunk, tudunk verset, mesét, játékokat, énekeket. Hogyha szépen verselünk, tapsoljatok mi nekünk, de ha talán tévedünk, nézzétek ezt el nekünk. Nagyon sok szeretettel és tisztelettel köszöntöm kedves vendégeinket. Ismét eltelt egy év, és ismét itt állunk, hogy számot adjunk arról, hogy mi mindent tanultunk az elmúlt évben. Az idén 6. alkalommal rendezték meg a Veszprém megyei német nemzetiségi óvodák találkozóját, amin mi is részt vettünk. Elsőként ezt a műsort fogjuk előadni, utána pedig a csoportok mutatkoznak be. Először a Mici Mackó csoport egy mesedramatizálással, majd a Szivárvány csoport szintén egy mesedramatizálással. A végén pedig közösen búcsúzunk el az iskolába készülő nagycsoportosainktól. Jó szórakozást kívánok! Ikor kivéres nem.
Szia, Nati! Egyszer volt, hol nem volt, volt egyszer egy öreg király. Annak volt három szép fia, ezek a fiúk már mind házasodni valók voltak. Egyszer azt mondja az apjú, hogy házasodjanak meg. Feldobott a levegőbe három pálcát, mind a három fiúnak egyet-egyet a részére, és azt mondta, kinek amerre esik a pálcája, arra menjen házasodni. Na fiúk, induljatok hát útnak. Én ezzel az úton indulok a Krótisasszonyok felé. Én ezzel az úton indulok a Bárakiszasszonyok felé. Édesapám azt kérde, hogy házasodjak meg. Hozzám nőzte feleségül. Hozzám megyek, ásó kapa, nagy harang, válasszon el minket egymástól. Édesapám azt kéri, hozzám össze feleségül. Hozzám megyek, ásó kapa, nagy harang, válasszon el minket egymástól. Ezen az úton indulok az erdő felé. A kis eddig fia nagyon búsult, azon gondolkodott, hogy elmegy az, hogy az erdőbe találkozott egy macska citromba, és folyton nyelvogott utána. Felséges királyapám azt parancsolta, hogy házasodjak meg. Én itt nem találok leányt. Ne búsulj, elmegyek én te hozzád. Addig nem tudott a királyfi hazamenni, amíg meg nem ígérte, hogy feleségül veszi a macska cicót. A másik két testvére már otthon volt. Azok örültek, mert szép mennyasszonyt kaptak. Na fiúk, milyen mennyasszonyt találtatok magatoknak? Az én mennyasszonyt volt, az úgy gyönyörű szép. Az enyém Bárakiszasszony nem csak szép is, hanem okos is. Majd meglátjátok. Na menjetek akkor a mennyasszonyotokhoz, és hozzatok egy szép virágcsokrot. A két nagyobb örömmel ment, de a kisebbik nagyon búsult. Ez a csokor palotánknak a legszebb rózsájából készül. Vidd édesapának, remélem, hogy tesz szerint fogok. Édesapám azt szép virágcsokrot. Ez a csokor palotánknak a legszebb tulipányából készült. Vidd édesapának, remélem fog tetszeni. Köszönöm. A kisebbik fiú nagyon búsult. Mikor odaérkezett az erdő szélére, a cicó már várta. Édes kicsi mátkám, csak azt a szomorú arcodat nem láttam. Mondd meg, miért búsult? Hogy ne búsulnék, mivel felséges királyapám azt parancsolta, hogy mindegyik vőlegény vigyen a mennyasszonyától egy virágcsokrot. Én téged cicoltam hozzá. Ne búsulj, csak feküdj le itt aludj. Megkapott egy nagy oszlopot, és előjöttek a sok kis macska cicók. Az egyik elviszállt, a másik gyémántált, a harmadik. A mennyasszony összeilletgette egy csokorba. Tessék, mit édesapádnak. Thank you.
A csokrok nagyon szépek, de a téd a legszebb. Állulj, de már kiemenyesz. Majd meglátjátok. Ez a kendő palotáknak a legszebb csipkéjéből készült. Vidd édesapának, remélem majd tetszeni fognak csinálni. Édesapám azt kéri, ez is a szép kendő. Ez a kendő palotáknak a legszebb sejemből készült. Vidd édesapának, remélem fogtak. Köszönöm. Édes kicsi mátkám, csak azt a szomorú arcodat nem láttam, mondd meg, miért búsulsz? Hogy ne búsulnék, milyen felséges királyapámat parancsolt. Én most már kendőt kell vigyek a mennyasszonyokhoz. Hát egy cicó nem tud szőrni. Ne búsulj, csak feküdj le és hallj. Megint megkaparta az udvas fát, és előjöttek a sok kis macska cicó. Egyik aranyszálat hozott, másik ezüstszálat, a harmadik pedig gyémántszálat. A mennyasszony összeszűrt. Üljünk, fonjunk, szépen a dolánynak. Tessék, vidd édesapádnak. Szépek a kendők, nagyon szépek, de a tényleg elúgy, de már kémenyeztem. Majd meglátjátok. Tehát az idő, és a király most már azt mondta, hogy mindegyikből én hozzá el a mennyasszonyát. A két nagyobbik örvendezőben, de a kisebbik most már igazán búcsúzott. A macskacicó már ott várta az erdős névét. Édes kicsi mátkám, csak azt a szomorú arcodat nem látnám. Mondd meg, miért búsulsz? Hogy ne búsulnék, mert felséges királyapámat parancsolta, hogy mindegyik vőlegény vigyel haza a mennyasszonyát. Én téged, cicót, hogy vigyelek? Ne búsulj, csak feküdj le és aludj. A királyfi azt gondolta, hogy most nem alszik el, de mégsem tudott magára parancsolni és elaludt. Amikor felébredt, egy gyönyörű szép királyi palotában találta magát. Nagyon megijedt, egy nagyon szép király kisasszonyát mellette. Ne búsulj, én eddig csak el voltam átkozva, de te most visszavarázsoltál engem. Voltak ott a királyi palotában inasok, kocsisok, szobalányok, gyönyörű szép hintók, lova. Beült a királyfi a királylánynak hintóba, 12 ló húzta, így mentek hazafelé. Mikor hazaértek, állott a lakodalom javában. A fiam már nagyon tudom, én nem mondtam neki, hogy ezt mondtam, pedig a téd a legszebb. Gyertek velünk a lakodalomba! Készálltunk a rózsa, kihajlott az udra, el akart elhagyni, nincs ki lesz a kicsa.
Egyszer volt, ha nem volt, volt egyszer két kis csitak, akik nagyon szerettek a kertben futkározni. Egy belül fényes délután futkároztak, de úgy eltévedtek, nem találták az a felé vezető utat. Sírni kezdtek. Sűrű jó napot! Miért sírogás, mi balon? Haj, haj, nagy az én bajom, nem tudom, hogy hol lakom. Jön a kakas, kérdezd meg, talán segítenéket. Kukuriku, mi a baj, mi ez a nagy cica, jaj? Haj, haj, nagy az én bajom, nem tudom, hogy hol lakom. Félből búbánat, hívd ide a mamádat. Nem tudom. Kukuriku! Minu, minu, kitörik a nyelv, az én édes cica mama másképp mondta szebben. Híres hangon mondtam, mondtam, legszebb szó a szemétdom. Tette, vette, szem, tette, megtanítlak becsülete. Ne bántod a pici cica. Segítsen egy gyereket, mondjátok meg, mit tegyek. Jön a szalka, kérdezz meg, talán segítenéket. Csícsör. Mi a baj? Mi ez a nagy cica, jaj? Haj, haj, jaj, az én bajom, nem tudom, hogy hol lakom. Félbolyó búmarad, hidd ide a mamádat. Nem tudom, hogy kell hívni. Kérdeni, kérdi, csőj. Nyelj, kitörik a nyelvem. Az én édes cica mamám másképp mondta szemben. Menj hátra. Szóval igolyabban. Recsegő, ropogó, nem finom cicaszó, macska hívogató, az én mamám hangja puha. Még felszer sziszta kis buta. Vau, vak, hat, lúj, nyak. Jön a kutya, hová bújjak, szaladjak. Vau, vak. Hát, lúdnyak, reggel óta kutatlak, csavarogni nem való, masad a tanyámból. Nejezges engemet, ó, miau. Szólj még egyszer, merre vagy? Hallottam a hangodat. Jött a mamám, ó, miau. Miért szöktetek el, csavargó cica mama szomorító? Sírva réva kerestelek, számolok otthon veletek. Két cicával, ennyi mérre. Miau, bocsánatot kérek. Miákolni sem tudtam, ijedtem be, most megtanultam. Ti kis putrás? Nincs se járja, hogy Botri kutya tanítsa meg cicát nyávogásra. Wir machen einen Großen Kreis.
A kezem mindig külön jár össz nekem. Aludni kell, tudom én is, de a lábam rúgdal mégis. A kezem se szófogadó, szamár fület mutogató. Minden gyerek rajtam nevet, csak az óvó néni szeret. Megsúgtam a titkot néki, jó vagyok én, óvó néni. Csak a lábam és a kezem nem fogadszott soha nekem. Bölcsödésből dás lesz, óvodásból iskolás, akármilyen nagy a világ, ez minden kis szokás. Iskolába mennyek volna, büszkék lesztek egy kicsit, honló
Kedves nagy csoportosaim, eljött a búcsú ideje. Elmenni valahonnan akkor a legnehezebb, amikor valaki jól érzi magát. És ti jól érzitek magatokat itt az óvodába. De hogy ne éreznétek magatokat jól, hiszen ti vagytok a legnagyobbak, a legokosabbak. Veletek akar játszani mindenki, tőletek kér tanácsot mindenki. De azt is tudom, hogy ti már nagyon készültek az iskolába. Várjátok, hogy vajon milyen lesz. Hát én elárulom nektek, hogy nagyon jó lesz az iskolába. Az óvoda után az iskola a legjobb hely a világon. Ott nyugodtan mehettek bátran, ott már várnak benneteket, méghozzá a tanítónénik, akik majd bevezetnek benneteket a számolás és a betűk irodalmába. Tőlük fogtok megtanulni mindent. Ők fognak vezetgetni benneteket, terelgetni sok-sok éven át. Ehhez a hosszú úthoz kívánok nektek erőt, egészséget, kitartást és szorgalmat, a szülőknek meg sok-sok türelmet. Szervusztok, viszontlátásra! Most a kicsik után a nagyok nevében is szeretnénk elköszönni, elbúcsúzni és megköszönni minden bölcsődei és óvodai dolgozónak ezzel a pár sorral az elmúlt évek munkáját. Búcsú az Ánkai Ovitól. 3 éve annak, hogy beléptem ide. Édesanyám húzott, együtt sírtam vele. Itt az idő, mondta, ideje már annak, hogy ezt az óvodát felfedezd magadnak. Várt már többi apró, síró szemű társad, napok múlva aztán lettetek vidámak. Volt sok móka, játék, kacagás és ünnep, táncmulatság, kirándulás, repültek az évek. Novemberben mindig együtt vártuk Márton. Lampionunk sok kis fénye csodásan világlott. Decemberben dallal hívtuk a jó öreg Mikulás. Csomagokkal megrakodott nagy puttonya csak ránk vár. Jött kis Jézus születése, varázslatos ünnep. Mi kis Ovink fényeinél sose láttunk szebbet. Februárban Orsi néni jött el farsangolni, de jó is volt szuperhősnek, hercegnőnek lenni. Szálltak aztán sorra a tavaszi napok. Nagyon vártuk már a nyuszit és az anyák napot. Júniusban mindig hívott az állatkert, fagyizás és kirándulás, gyereknapi sereglet. Be kell valljuk azért, volt néha itt más is. Huncut fél mosolyjel egy kis rosszalkodás is. Volt, hogy ebéd helyett kicsit beszélgettünk, alvásidő alatt olykor nevetgéltünk. Most már mi is láttuk, az idő gyorsan szalad, sok-sok emlékünket őrzik már ezt alatt.
köszönjük szépen most ezt a 3 évet. Legfőképpen pedig a rengeteg türelmet. Köszönjük a tudást is, mit tőletek kaptunk. A világ sok rejtélyét együtt kutathattuk. Nem feledhetjük még a sok-sok finom étket, mi drága konyhásnénik nekünk készítettek. Elfogynak már lassan a köszönő szavak, fáj a szívünk kicsit, csak a búcsú maradt. Tudjuk mi is, ti is, ideje indulni. De kicsi szívünk sosem felejt. Jó Zánkai Ovi. Köszönjük szépen! Édesanyám megfogta a kezemet. Kicsit féltem, amikor az óvodába vezetett. Csodálkoztam, mennyi játék, mennyi asztal, mennyi szék. Gyorsan múlt a legelső nap, gyorsan futott el a hét. 4 év telt el, 4-szer láttuk az óvoda ablakán, hogy zöld ágak integetnek, vagy száraz ág van a fán. Hanem közben úgy megnőttünk, hogy az ágyunk kicsi máj, mesesarok helyett holnap az iskola padja válj. Ezt a sok jót, amit kaptunk, meg kell, mint lehet. Kérdezgettem a viágot, kérdeztem a levelet. Nem feleltek, mi a viág felé mutat. Vidámat, amit a szó lemutat, itt van egy szál viágban. Édes kedves óvónénik, megköszönöm szépen ezeket a vidám napokat, amit veletek éltem. Virágcsokor a kezembe, beszéljen helyettem, minden virágszíma az én köszönetem legyen. Fehér nárcisz nyújtom a tanító szóért. Illatozzá játszint, vígdalért játszik. Az orgonát adom, ezernyi jóságát, s ami most szorongva nem jut az eszembe, tudom, ti értitek, mikor belenéztek csillogó szemembe. Iskolába megyek ősztől, mert már 6 éves vagyok. Hátamra veszem a táskám, és indulok, mint a nagyok. Idegszem majd mindelőbb az ABC-t, és meglepem a anyukámat, hogy én olvasok, hogy neki mesét. Elbúcsúzom, elballagom, ösztöniskolás leszek, óvónéni kis barátok, de jó volt itt veletek. Pici voltam, nagyra nőttem, okosodtam is talán, megértem a tanulásra, most már vár az iskolám. Óvónéni, nem feltek, annyi oda te, nekem tanírgattál, nevelgettél, mindig törtél velem. Volt, amikor jól voltam, türelmedet köszönöm, tudom, mindig megértetted bánatom és örömöm. Kinőttem a kis székemet, egy kisebbnek átadom, szekrénykémet más használja, és nem játszom az udvaron. Más kalandok várnak rám, de tudod a szeretet, visszahozza látogatni, majd a pici szívemet. Hovó néni, ne sírjátam, nem felejtlek el téged, majd a szívem mélyén őrizgetem a sok szép emléket. Most búcsúzom, hálás vagyok, megköszönöm te neked, szívedből nekem adta egy szerető szeletet. Ezzel véget ért, remélem, hogy jól szórakoztak, és tartsanak velünk a másik teraszra egy kis zsúrozásra. Köszönjük szépen!